Hölgyeim és uraim, itt vagyunk Londonban, ismételten a Mayfair Hotelben. Ezúttal az Alien Covenantet fogjuk megnézni a világpremierjén. Hála a 20th Century Foxnak és itthon Magyarországon az Intercomnak ki tudtam jönni ide Londonba, hogy megnézzem az új Alien filmet. Egy 3 napos kaland lesz ez, mely során most megnézzük a filmet, utána holnap az öreg Fasszival és Ridley Scottal fogunk interjút csinálni. Az egész borzasztóan izgalmas, nagyon köszönöm mindenkinek, aki tett azért, hogy én ide ki tudjak jönni. Egyelőre még én lelkesen várom a filmet, viszont hogy őszinte legyek, nekem a Prometheus összetörte a szívemet. Én nagyon vártam, és nagyon nem tetszett, úgyhogy most az Alien Covenant bár baromi jól néz ki, de egyelőre még nem győz meg. Menjünk be, és nézzük meg, hogy milyen a film. A történet szerint 10 évvel vagyunk a Prometheus eseményei után. Egy kolonizáló űrhajó halad az ismeretlen felé, rajta egy maréknyi legénység, meg egy Walter nevű szexdroid, és több ezer mirelit telepes. Egy hirtelen elkapott rádiójelet követve az űrhajó idő előtti megállót tart, és leszáll egy ismeretlen földszerű bolygóra, ahol megtalálják a leparkolt Prometheust meg a világ összes alienét. De vajon mit keres ott a Prometheus? Vajon mi történt Shaw kapitánnyal és Ademmel? Vajon ez a film képes lesz elkirángatni a szériát abból a veremből, amit a Prometheus ásott neki? Nagyon jó kérdés! Hát szerintem azért elég mély ez a verem. Mi van? Nem. A homlokomból nem egy alien készül előmászni, az a helyzet, hogy egy borzasztóan hülye kutyám van, úgy hívják, hogy Nudli, aki annyira szeret sétálni, hogy amikor ráteszem a pórázt, úgy kilő, hogy beleránt engem a falba. No! És levé a poop. Vissza az Alienhez, már az a lényeg. Mivel a Prometheus ennyire sikertelen volt a kritikusoknál, a rajongóknál, meg úgy kb. A kasszák,nál, engem baromira érdekelt, hogy ez hogy befolyásolta a Ridley Scottot az alkotói folyamat során. Úgyhogy így megkérdeztem tőle. Did the reception of Prometheus influence the creation of the Covenant? Or was it in line with the original concept? I mean, you know, screenplays are an evolution, and when you're starting from scratch, and Alien was 79. The following 3 films never asked a very simple question. What was the ship? Who was the pilot? Who was in the hold? Why the eggs? And why would they evolve? Who would make such a hideous biomechanoid weapon? I figured it was a weapon. No one asked the question. So I figured that we could resurrect it by coming back with Prometheus. But I thought that the old Alien was played out. The xenomorph was played out. And therefore it was tired. And what I learned from Prometheus was it wasn't tired. Prometheus did very, very well from a ground zero start again, but it told me that you better start to include the alien. Ez a válasz engem állatira meglepett. Ridley abszolút úgy jött le eddig, mint egy olyan rendező, aki csak a saját víziója után megy és leszar mindenfajta kritikát, ehhez képest pedig abszolút megfontolta, tök király, és amúgy is olyan kedves volt és úgy hahotázott, mint egy frissen ebédelt nagypapa. Minden esetre ezek alapján ez a film nem csak a folytatása lett a Prometheusnak, hanem a továbbgondolása és a továbbfejlesztése is. Jobb, több és királyabb akart lenni. És hogy mindez hogy sikerült, nézzük át az elemeit egyenként, mert hála Istennek ez a film tökéletes kritika alapanyag. Hogyha jó, akkor nagyon jó, ha meg rossz, akkor rossz. Kezdjük a látvánnyal. Ridley Scotthoz méltóan a szettek zseniálisak. Minden tér atmoszférikus és tele van élettel, vagy halállal. A ténylegesen legyártott szettek ütnek, mint az olcsó vodka, a karakterdizájnok és a jelmezek remekek, párat láthattunk is a helyszínen, imádtam az egészet, kivéve a Baby Alien. Mert őszintén srácok, Baby Alien. Oké, legyünk őszinték, hol lehet ilyet venni? Olyan elbaszott cuki ez a péniszfejű búboládé, hogy egyszerűen akarok egyet. A neve az lenne, hogy pöcök, és nagyon szárnék egymás nudlival. Nem, de komolyan nyilván igazi képet nem találtam a Baby Alienről, mert a spoileres lenne, de a filmben majd látjátok. Aztán a forgatókönyv. A karakterek szépen ki vannak dolgozva, a kapcsolatok érdekesek és jól vannak összeszövődve, a csavarok pedig nagyon csavarosak. Tényleg magyar nyelv? Itt hagysz most cserben? A film végi meglepi például sejthető, de mégis annyira jól altatja a film a figyelmet, hogy egyszerűen baromi jól üt. Az egész szerkezet tök jól fel van építve, kivéve a dialógusokat, amire így rá is kérdeztünk Ridleynél, és a válasz teljesen kiszámítható volt. Is it more difficult or is easier to think and make science fiction nowadays than in 1979? No, I think it's the hardest thing to do is write a script. Get the script right and you've got everything. Get a script right and making the movie is really easy. It's the screenplay is the son of a bitch. And getting it on paper is key. And I mean, I can write and I do a lot of adjustment,
but I haven't got the patience to sit out and bash through a screenplay. But yeah, writing is everything. Ja, a forgatókönyvírás nem Ridley Scott kedvenc elfoglaltsága. Igen, ja, ez sok mindent megmagyaráz. És csak hogy illusztráljam, egy beszélgetést fordítok szóról szóra. Két android áll egymással szemben. Az egyik kezében van egy furúja, a másik meg ott ül előtte, és elhangzik a mondat: te fújj csak meg a végét, én csinálom az ujjazást. Hogy lehetett ezt benne hagyni a filmben? Ez nem mély vagy kényelmetlen, mint a film többi része, hanem határtalanul röhelyes. És sajnos nem a jó értelemben. Mert ahogy Fassi maga is mondta a beszélgetésünk során, a film tényleg néha vicces. I think it's funny. Yeah, That's yeah. just me. But I think there's like an intrinsic link between comedy and horror. I think they're linked. After people get scared, they laugh. I think there's like a link between them. That's right, and if you can laugh. De nem a jó helyeken vicces. Mindenesetre mehetünk tovább, mert mégiscsak a színészi alakításokon van a hangsúly. Ezzel persze sokan vitatkoznának, hogyha egy ilyen látvány horror, skifi pornóról lenne szó, de ahogy az Billy Crudup el is mondta nekem. Man, Alien was one of my favorite movies growing up, and it was not just because it was a sci-fi badass movie, but because he took a realistic approach to it with the acting, and so it was just a mining expedition for these guys. They had expert actors playing really complex parts, and I was intrigued with the storytelling and the characterizations, and then on top of it, you got full-on horror creep fest. So that to me was a pretty sweet mashup. A sok látvány, meg izgalom, meg horror az tök jó, de az Alien filmek lényege mégiscsak a karakter. És ez a terület viszi igazán sikerre ezt a filmet. Waterstone, mint a főszereplő, zseniálisat hoz, annak ellenére, hogy nagyon úgy jött le, hogy ő maga nem is igazán foglalkozott a karaktere mélységével. Regarding Shaw, do you feel that your character is a continuation of that person, that sort of presence in the new, I'm guessing, series? Yeah, I mean, I think we're all, it's the same, idea as, there's some person in this crew who happens to get lucky often, but, as far as where they go from here, your guess is as good as mine. So I don't know. Viszont persze ez nem szakmaiatlanság, az a helyzet, hogy Christine egyszerűen egy ilyen folyamatosan szétesett, azt se tudja hol van, ilyen szelburdi lánynak tűnik. És ez semmit nem ront azon, hogy amúgy egy rettenetesen tehetséges színész. Mert a múltbéli szerepeit megnézve azért ez egy hatalmas váltás volt számára, és mégis nem csak, hogy beleélte magát, de túlélte bele magát. Which were your favorite scenes to shoot? Oh man, that was all so much fun. It really was just like a high... Did you like all that when you were hanging from shit and I loved it. Actually, Ridley sort of had to tear me off of those rigs because I got really into doing my own stunts, and he's like, "If you break your fucking arm, we will have to stop shooting for 2 months." And he didn't want me doing everything, but I kept sort of pushing it. Érdemes őt figyelni, nagy sztár lesz, ha már nem az. Aztán Billy Crudup egy állati nagy forma. Megkérdeztük, miért vállalta a szerepet, és így... Somebody said, "Do you want a job?" And I said, "Yes." Yeah, of course. Where and when? És nyilván ebben van egy kis igazság is, azért mégiscsak B-listás színésznek számít, de pont emiatt eszméletlenül próbálkozott a film minden egyes kockájában. És az abszolút meg is érte, nekem az egyik új kedvencem lett. De persze! Bugyikat vissza még egy kicsit! Ami nyilvánvalóan mindenkit a legjobban érdekelhet talán, az az öreg faszi. Kétségtelenül a film fénypontja. A karaktere Walter egy színészi műugrás, eszmetlen pontos, izgalmas, ismeretlen, de mégis könnyen megérthető. Minden jelenetében konzisztensen hull a király, és számomra a mozgása volt a legérdekesebb. Bármelyik jelenetében igazából, de a harc jeleneteiben legfőképpen tökéletesen ötvözte azt a tényt, hogy emberien kéne mozognia, meg azt, hogy 10-szer erősebb egy embernél. Meg is kérdeztem, hogy ezt a mozgásvilágot hogy találta ki. You talked a lot about finding Walter's personality. What about his movements? What about how you constructed, for example, the fight scene? I noticed that it was a traditional fight scene with really sort of almost choppy movements at sometimes. How did you construct the movement of the android? That's in terms of the fight sequence, that's really got to give credit to the stunt team there. Kyle and his stunt crew were fantastic, and we wanted sort of movements that were quick and fast. So I can't remember the technique of that fighting, but it's a lot of short blocks. So that's where we sort of came up to play with that. The idea that it would be very fast movements and very precise short movements, and they're both sort of counteracting each other. In terms of the movement of the robot, then I just think of dancers. So to have a very sort of good center, to have good posture, and
movements that are, you know, human, but a little stuttery or a little off, you know. Tánc, oké, ez teljesen megérthető, mindenki ismeri a robottáncot, úgyhogy ez ilyen szempontból teljesen logikus, de aztán bedobott egy példát. You know, when we first did Prometheus, I used Greg Louganis for David. And that was just made a lot of sense to me because it was I remember as a child watching him on the high board, I just found it kind of funny and also very engaging, and the fact that his movement is very much about, you know, economy of movement. So nothing is there as an excess movement. It's all very sort of contained. Egy műugróról mintázta a mozgásvilágát. Ki az Istennek jut ez eszébe? Nem hiába kiemelt színész az öreg faszi, hulla profi és itt is nagyon jó. Szóval ez volt a beszélgetésünk és az Alien Covenant. Egy brutális, látványos, izgalmas és helyenként egy kicsit vicces horror, ami mély, elgondolkodtató és kifejezetten jól csavaros, de egy picit ilyen cringy. Mindezt ötvözvén viszont egy olyan karakterbázisra építi fel a történetet, amit teljesen jól elviszi a hátán az egészet. Értékeljük is ki, miközben elsétálunk együtt az Alien világpremierjére. Hát srácok, az a helyzet, hogy ezt a filmet végül is igen, tudom ajánlani nektek. A Covenant egyben egy visszatérés és tovább lépés. Igyekszik feleleveníteni az első Alien film értékeit, miközben kipróbálja kupálni a Prometheus mellépéseit. Most egy picit elgondolkozom azon, hogy mi lehetne a mellépés. Nem, ezt nem tudom illusztrálni. Szóval kikupálja a Prometheus mellé lépéseit. Alapvetően folytatás, de átgondolt folytatás, ami számomra sokkal inkább lett eredményes újrakezdés, mint az elődje. Ha érdekel a sorozat, ha nem tetszett a Prometheus, de azért még meggyőzhetőnek érzed magad, vagy ha imádod az első Alient, akkor mindenképp nézd meg ezt a filmet. Ha egy hibátlan filozófikus skifire vágysz, akkor nem feltétlenül fog minden eleme tetszeni a filmnek, de szerintem így is szórakoztató lesz. Nos, hölgyeim és uraim, ez volt a mai hírügynökség. Nagyon-nagyon köszönöm az Intercomnak és a Foxnak, hogy elvittek engem Londonba. Kétségtelenül az életem egyik legjobb élménye volt az öreg faszival bandázni. Aki esetleg nem kapott eleget az interjúkból, az egész interjús videókat fel fogom tölteni rejtett linken a csatornára. Holnap találhatjátok meg ez alatt a videó alatt a linket. Addig is én Szirmai Gergely voltam, és srácok, most, hogy így a születésnapunk közepén vagyunk, és egy kicsit elmélyül a kapcsolatunk, ezt meg tudom tőletek kérdezni. Szerintetek, hogy viselne egy alien sapkát? Yes. So, there's a diagram. If a xenomorph decides to use a hat, which of these is the correct way to use it? Definitely number 4. Definitive answer.